Sziasztok! Akira Toriyama halála után ugye a Dragon Ball Super maga szünetre ment, amire hivatalos indoklás az volt, hogy a vele szorosan együtt dolgozóknak szeretnének időt hagyni a gyászolásra. Ez most már több mint fél éve volt, úgyhogy felmerül a kérdés, hogy hol a bánatban van már a Dragon Ball Super manga folytatása. Nyilvánvalóan a háttérben sokkal többről van szó, mint munkatársainak a gyásza, hiszen Toriyama halála nagyon sok jogi, kreatív és egyéb kérdést okozott. Kanyarodjunk vissza egy kicsit 2023-ba. Ugye az előző videóban már említettem a Dragon Ball Roomot, mely a Shueisha-n belül a Dragon Ball tartalmak menedzselését felelős részleg. A Dragon Ball Room vezetője 2016-ban Akio Ioku lett, aki előtte a Shueisha Wave magazinjának a főszerkesztője volt. 2023-ban egy régóta tartó belső viszály miatt függetlenedni szeretett volna Shueisha-tól, ezért megalapította a Capsule Corp Tokyo nevű céget, hogy ilyen formában folytassa a munkát kollégáival, akik közül sokat magával vitt a cégébe. Akio Ioku csapatának a kreatív folyamatok menedzselése volt a feladata, de nem titok, hogy az újdonsult cégével a manga szerzői jogait is szeretné megszerezni. Csak hogy még jobban bemutassam nektek a feszültséget, a Shueisha egyik benfektese szerint Akio a felső vezetőkkel való előzetes egyeztetés nélkül adott zöld utat Toriyama Sensei Sandland mangájának filmadaptációjához. Nagyon sok szívességet tett az évek alatt Toriyamának, akár jó, akár rossz döntésekkel. Emiatt időnként a felsővezetők lenéző hozzáállásával kellett szembenéznie más animegyártó cégek és tévéhálózatok képviselői részéről. Akio Ioku tehát nagyon jó kapcsolatot ápolt Toriyama Sensei-jel, és az évek alatt úgymond a jobb kezévé vált. A Shueisha benfektese továbbá azt is elmondta, hogy Toriyama dühös volt, amiért Akio Ioku otthagyta a Shueisha-t. Akio pozíciójának meggyengítése érdekében maga a Shueisha vezetője utazott el Toriyama Senseihez, hogy meggyőzze az Akio Iokuval való kapcsolat megszakításáról, de ez a próbálkozása sikertelen lett. A Bandai Namco vezetője azt mondta, hogy mivel Akio Ioku Toriyama független képviselője lett, de a manga szerzői jogai a Shueisha-nál vannak, ezért nehéz kibogozni, hogy ki van döntési pozícióban és kivel kell beszélni. Minden Dragon Ball-al kapcsolatos megbeszélés egy kicsit ködös és homályos, ugyanis mind Akio Ioku, mind pedig a Shueisha fejesei úgy lépnek be a terembe, mintha minden joguk meg lenne ahhoz, hogy ott legyenek, ezért a felek közötti végső megegyezés nagyon hosszú és fáradtságos. Akira Toriyama tehát ennek a szerzői jogi és hatalmi harcnak a kellős közepén hunyt el. Júliusban, amikor az előzőekben elhangzott információkat tartalmazó cikk megjelent, még mindig nem volt teljesen világos, hogy Akio Ioku vagy a Shueisha van a végső döntési pozícióban. A Shueisha benfektese szerint Akio Ioku és a Shueisha vezetői nehezen tudnak egyességre jutni, tehát a két fél közötti vita még nem rendeződött, így Toriyama családján fog múlni, hogy hogyan döntenek. A benfektes szerint a manga és az anime iparág legnagyobb vezetői mindenképp szeretné bevonni a családot, hogy a lehető leghamarabb lezárásra kerüljön ez a vita. Azt se felejtsük el, hogy Toriyamának van egy cége, a Burst Studios, ami a Sensei összes történetének és az által alkotott karakterek szerzői jogait birtokolja, így a Burst Studioson belül is nagy szervezeti átalakítások történnek, plusz kérdés, hogy ki fogja tulajdonolni magát a céget. Felmerülhet a kérdés, hogy ez az egész hercehurca miként érinti Toyotarót. Toyotarót annó a Shueisha kezdte el alkalmazni, először a Super Dragon Ball Heroes Victory Jump nevű promóciós mangán dolgozott, majd pedig innen helyezték át a Dragon Ball Super manga projektre. Ebből rögtön kiderül, hogy nem Toriyama választotta ki, mint utódja, viszont az évek alatt természetesen jó kapcsolatot alakítottak ki egymással, és Toyotaro rengeteget tanult a Senseitől. Ezek után nem kérdés, hogy jelenleg nincs alkalmasabb Toyotarónál, hogy tovább vigye a Dragon Ball Super mangát. Augusztus 26-án a hivatalos oldalon hetente megjelenő Dragon Ball News videós műsorban Victory Uchida és Toyotaro együtt szerepeltek, hogy egy korábbi közönségszavazást kiértékeljenek, és itt Uchida úgy hivatkozott Toyotaróra, mint a Dragon Ball Super manga jelenlegi alkotója, tehát ez is megerősíti, hogy a pozíciója egyáltalán nem gyengült meg. Toyotaro ennek a műsornak a végén elmondta, hogy még sok izgalmas harcot szeretne bemutatni a rajongóknak, ezért reméli, hogy továbbra is követni fogják a munkáját. Tehát ez is megerősíti, hogy a Dragon Ball Super manga nem ért véget, ahogyan azt sokan gondolják, és Toyotaro marad a manga jelenlegi alkotója, hiszen erre most ő a legalkalmasabb. Sajnos arra kérdésre jelenleg nem tudok választani, hogy a Dragon Ball Super maga mikor fog folytatódni, ehhez az előzőekben felvázolt problémáknak kell megoldódnia. Viszont decemberben a Jump Fest a Red paneljén, ami nevezhető főszínpadnak is, ott lesz a Dragon Ball, mint franchise. A Red panelen szoktak történni a nagy bejelentések, legyen az manga vagy anime, úgyhogy talán itt kaphatunk majd valami infót a Dragon Ball Super manga folytatásáról, de sokan inkább egy új film bejelentését pletykálják. Tehát legyetek türelemmel, és reménykedjünk, hogy még idén kapunk hírt a Dragon Ball Super manga folytatásáról.
A következő videóban találkozunk, szevasztok!